There we go. Technikai rész. Szóval, sziasztok! Rachael O'Brien hoztam el nektek. I am bringing Rachael O'Brien to the Hungarian people because I really think that not a lot of people know you, Rachael, and I really think they should. Szóval szeretném, hogyha megismernétek Rachelt, mert nem gondolom azt, hogy nagyon sokan ismeritek, hogy ki ő, vagy a tevékenységét az Access-ben, és én nagyon szeretném, hogyha egy picit jobban megismerkednétek vele. I actually met you in Paris briefly at the Body Whispering. Was that the first time that we met? I think so, I'm not sure. Maybe I would have seen you. Szerintem lehet, hogy láttuk már egymást, de ott egy picit összebeszélgettünk. Yeah, I think we caught up there. Yeah. And now I'm actually involved in your 15-day energy pool, which I so enjoy so much. Oh. És most fordítom a 15 napos energiahúzás programját a Rachelnek, ami számomra nagyon nagy hozzárulás is. And I think that you have a totally different energy, different to anything I would have seen in Access, and a totally different approach as well. It's like you're saying the same thing, but you're not. Szóval olyan, mintha ugyanazt mondaná, de mégsem. Tehát valahogy a Rachelnek van egy olyan megközelítése a dolgokhoz, meg az unásig hallott Access eszközökhöz, ami számomra teljesen más. So, to start with, would you mind telling everybody that doesn't know you a few words about yourself first? I suppose the big thing about me is that I am an XMen of magnitude. That's a good one. Szóval azt mondja, hogy azt hiszi, hogy neki az a legnagyobb dolog az életében, vagy amit elmondhat magáról, hogy egy marha nagy XMen. And I completely refused it. És totálisan elutasította ezt az egészet korábban. And so an XMen is someone who is extremely sensitive to people's points of views, thoughts, feelings, emotions, and even the way their bodies feel. És az XMen tulajdonképpen, aki nem ismeri ezt a fogalmat, ez azt jelenti, hogy extra módon éber vagy más emberek gondolataira, nézőpontjaira, érzéseire, és arra is, hogy mi megy végbe más emberek testében. And 11 years ago when I started Access, nearly 12. És kb. 11-12 éve van az Access-ben. I found myself in a place where I didn't exist in my life. És akkor talált egy olyan helyet, vagy területet, vagy teret az életében, ahol korábban nem létezett. And what was that exactly like? Yeah. Milyen volt ez? Yeah, what is that? I was so caught up in other people's points of views about the way life should be according to their judgments that I had no sense of what was true for me as a person and as a being. Hogy azt mondja, annyira bele volt gabajodva abba, hogy más emberek mit gondolnak, hogy az életnek milyennek kell lennie, neki milyennek kell lennie, más emberek ítéleteivel és nézőpontjaira, hogy fogalma nem volt arról, hogy milyen az, amikor ő önmaga. And the only way I can explain this, Georgie, is like I was like a puppet on a string for people's points of views. Azt mondja, hogy a legjobban azzal tudná ezt illusztrálni, mint amikor egy marionett bábút így mozgatnak mások. Ezek a kis szálacskák voltak a más emberek nézőpontjai, és ő volt ez a marionett bábú, aki így azt szerint mozgotta, hogy őt ezek az ítéletek és nézőpontok mozgatják. I think a lot of people can relate to this, Rachael. I think a few of us have this feeling, if not all the time, but at least some of the time. Tehát szerintem mindenkinek van ennél része az életének, amikor így érzi magát, ha nem is. And yeah. I have to say I am going to say that the groundbreaking change occurred for me when I started getting bars run. És akkor kezdtek el a dolgok változni az életében, amikor bars kezeléseket kezdett el kapni. Yeah, bars is the basis for everything. I don't like when people say, all I can do is a bar session. I mean, you can do everything if you can do a bar session. Tehát én nem szeretem, amikor ezt mondják, hogy én csak bars tudok kezelni, mert ha bars tudsz, mindent tudsz. Nagyon sokan ebből működnek. Thank you for saying this, because now I realize that when I got my bars run, I accessed this like peace and calmness and kindness. And because I was so like, my nervous system was so jacked up. I was so,
That when, yeah. Egyszerűen azt mondja, hogy annyira már pöccön volt az idegrendszer, hogy mindenre így ugrott, és túlreagált mindent, és amikor bárst kapott, akkor megnyílt számára egy olyan tér, ahol hozzáfért egy olyan térhez és békességhez, ami korábban teljesen ismeretlen volt számára. Yeah, and it makes a big difference, doesn't it? Nagyon nagy különbség. I honestly have to say it's the first time that I really had a sense of my own body. Ekkor volt az, amikor először megérzékelt, hogy milyen az, hogy van teste. Since being Milyen a little girl. saját teste. Yeah. Kislány kora óta. I had given up being present with my body because I had the point of view that I couldn't handle what I was aware of in the world. Kislány korában föladta azt az éberséget, hogy van teste, és hogy éber legyen a testére, mert eldöntötte, hogy nem tud mit kezdeni azzal sok éberséggel, amire éber volt a világban. And to be able to have a conversation with you 11 years after my first bar session and know now that I had, like, I don't know if you know this, but I used to have PTSD seizures. So they were like, my whole body would go into like shock. And I would just have these like little seizures. Not, well, yeah, they were little seizures, but they were not fun. And I didn't, like, I genuinely, like, I'm still like, that was all me completely being lost in the reality of judgment, and my little body was showing me, hey lady, this is not you. It's not true. Yeah. It's not true. Yeah. Szóval azt mondja, hogy odáig jutott, hogy nem tudja, hogy ezt bárki, vagy én is akár tudom-e róla, de hogy PTSD-s tüneteket fejlesztett ki, már azzal küzdött, és hogy gyakorlatilag rohamok is rájöttek, amik teljesen így összerándult. Ezek ilyen kisebb rohamok voltak, nem voltak olyan nagyon súlyosak, de hogy nem volt egyáltalán bulis ez az egész. És most már tudja, hogy ez volt az, ahogy már a teste kommunikálni akart neki az, hogy hé, ez nem az, amit te vagy, és ez nem működik számodra. Yeah. So that's gone. Think of a past now, is it? Oh, és ez mostanra elmúlt, ugye? Completely. Teljesen elmúlt. I was healing so many people, like, we are healers of magnitude, and I was pulling that out of so many people's worlds. És igen, elmúlt, mert most ezt tudja kezelni, és egy csomó szart húzott ki a testéből más emberek tehát a testével más emberek testéből, mindannyian hatalmas gyógyítók vagyunk, és ezt csináljuk, hogy kivesszük a mások testéből a dolgokat. Yeah, because we all want to save them. It's the big five, is it? Fifth element, to be more precise. Igen, yeah. Tehát a nagy ötösben működünk, az ötödik elem, hogy megmentünk mindenkit. Thank God now we know about that. Absolutely. And Istennek már ezt tudjuk. Totally. And the other thing about that, there's a beauty. You see, what I see with most XMen, they're not willing to look at the strongness beyond the wrongness. És az XMenekkel kapcsolatban az szokott lenni általában a megfigyelése, hogy nem vagyunk hajlandóak ránézni, hogy mi van a gyengességünk mögött. Tehát amit ez a valóság gyengességként titulál, az gyakorlatilag hol tud a mi erősségünk lenni. Yeah, so how do you use this as a strongness? Well, the thing about it is that I adore, like, people's bodies can be happy. I know this. Kérdezem, hogy hogyan tudja ezt erősségként használni, és azt mondja, hogy tudja, hogy az emberek testei boldogok akarnak lenni, és szeretnék magukat jól érezni. És hogy ezt tudja. You know? And here was I mean, you can have a happy body. És aztán úgy jár kell a világban, hogy hey, lehet jó, a tested jól érezheti magát, lehet boldog tested. Yeah. So do you have a happy body now? Yes. And boldogá. Igen. And now I know the way to be with my capacities and the way to utilize my energy in a way that no longer hurts my body. I was hurting my own body a lot trying to save other people. I think this is very important. This is what everybody needs to learn, how to do this. Yeah. Igen. Yeah. És ez nagyon fontos, és én is azt gondolom, hogy ez az, amit mindenkinek meg kell tanulnia, és azt mondja, hogy most már ő tudja azt, hogy hogyan tudja a saját kapacitásait és a saját testét arra használni, hogy másokat segítsen vele, de úgy, hogy ezzel közben ne tegye a saját magát tönkre.
So you're gonna tell us the secrets in the XMen class coming up? How to do this? Of course. Hogy elárulja, ez lesz egy kurzusa, most 20, what are the dates? 26, 27, is it? Igen, 26-27-én lesz egy 2 alkalmas hívás a XMen témában, ahol el fog árulni ezt a titkot, hogy hogyan lehet ezt megcsinálni a testeddel. There is so many lies in regard to people who have capacities that actually put us into disabilities. Our capacities are looked at as a disability instead of what can we be with these capacities, what's available with them, like how can we utilize them. And for me, it's just huge. It's huge. Akkora hatalmas az a hazugság áradat, ami gyakorlatilag körbeveszi azokat az embereket, akiknek különböző képességeik vannak, és csak a hazugság van körül, és egyáltalán nem kérdezzük meg azt, hogy mi itt a lehetőség, vagy mi az, amire én ezt használni tudom, és ezek minden fogyatékosságnak vannak címkézve ebben a világban, és hatalmas a lehetőség pedig. Yeah, it is huge. It's huge. And I'm going to say this, every XMen that I meet who hasn't got the tools of everything is energy, and you're aware, they are hurting themselves and hurting their bodies when they do not have the information of the capacities and energy and the way that they can utilize these capacities. És azt mondja, hogy minden olyan XMen, akivel találkozott, gyakorlatilag saját magukat teszik tönkre, és pusztítják el a testüket, és különböző testi dolgokat fejlesztenek ki, vagy tüneteket, fájdalmakat, betegségeket, stb. Mindenki, aki nincs tudatában annak, hogy milyen ébersége van, hogy minden az energia, hogy ő mennyire éber az energiákra, és hogy hogyan tudná ezt használni. Annak mindig ez a vége általában. And I think every XMen are different. So it's like you have to figure out yourself what your capacities are. Szóval, hogy minden XMen más, és mindenkinek rá kell jönni, hogy neked pontosan mi a kapacitásod, és mik a képességeid. I mean, totally. And the other thing as well is that genuinely you to allow yourself to build the awareness of what is true for you energetically. És hogy ki kell fejlesztenünk azt a kapacitást mindenkinek egyesével magának, hogy éber legyél arra, hogy energetikailag mi az, ami neked működik, és mi az, amit te szeretnél az életedben. Yeah, so a lot of the energy pool is about this. Tehát hogy ezzel megyünk, ezzel az energiahúzás sorozatban is nagyon-nagyon sokszor. Let me just tell people about this energy pool a bit more, because I think they could still join. It's worth joining. Of course. Igen, szóval szeretném, hogyha már ez itt ennyiszer feljött, akkor elmondani nektek, hogy már 15-e óta, vagy nem is tudom, hanyadika óta megy ez a húzás sorozata, minden reggel 9-kor, most a 11. napnál tartunk, most 2 nap szünet jön, de minden ott van a Kajabi könyvtárban, és hogyha most csatlakoztok 15 euróért, akkor az egészet meg tudjátok kapni, bárhányszor vissza tudjátok hallgatni, és fordítom, tehát, hogy minden hívás ott van magyarul is, és ezzel megyünk, and this is what a lot of the energy pools are about, that you have to be present with what is the energy that works for you, hogy jelen legyél azzal az energiában, mi az, ami neked működik. I was talking to Gary Douglas, the creator of Access, and when I met him, I truly believed, that the insanity, the points of views, the reactions, the feelings, I actually thought they were me. Igen, és mondja, beszélgetett Garyvel, aki az Accessnek az alapítója, és amikor először találkoztak, akkor ő meg volt arról győzve, az összes gondolat a fejében, az összes érzés, amit itt érez a mellkasába és a bensőjébe, az ő. Tehát ez az, ami ő. Yeah, it's not us. And I said to him recently, now I can be totally present, because I had so many coping mechanisms with insanity. So now I can be present with the lies and the insanities, and not even flicker, just be like, oh. Yeah, just to be aware. That is what it is. It's not mine. Hello.
Exactly. Azt mondja, hogy most már ott tart, hogy jelen tud lenni ezzel a sok őrülettel és a hazugsággal, és egyszerűen csak éber rá, és látja, hogy aha, ez az, és nem veszi be, és meg sem moccan, tehát meg sem rezzen, mint a falevél a fán, amit ha fúj a szél, fújjon, ő meg sem moccan, tehát hogy annyira jelen tud lenni, és annyira éber tud lenni ezzel a sok hazugsággal és az őrülettel, ami a világban van, amire éber, de nem az övé. Yeah, and it's not ours either, but we buy it. And every day I meet someone like me who sometimes is still working through this, but they have bought that these points of views, feelings, emotions, smallness, wrongness, they have bought that that's them, and it's just simply not true. És hogy nagyon sok emberre találkozik, akik ezeket már tudják, és kezdik használni az eszközöket, de még mindig beveszik más embereknek a nézőpontjait, tehát ez egyszerűen nem a miénk, tehát nem hozzá tartozik, egyszerűen nem igaz számodra. Yeah. And so it's about allowing anything that's not you and those energies that are not you to leave, to be that level of nurturing kindness for yourself, which is huge. És hogyha te meg tudod csinálni azt, tehát oda kellene eljutni, hogy megengedd ezeknek az energiáknak, amit nem te vagy, amik nem táplálnak számodra, hogy egyszerűen kifussanak, kimenjenek a világodból, és akkor tudsz magad számára az a kedvesség és táplálás lenni, ami valójában vagy. Yeah. And then getting clear on the energies that make you happy, make you lighter. És aztán tisztába kerülni, hogy mik azok az energiák, amit te boldog, vagy lelkes, vagy könnyedebb vagy, amiket szeretnél az életedben. Yeah, I think the Energy Pool series helps a lot on that. I'll tell you that. Szerintem ez az energiahúzás sorozat, ez nagyon-nagyon sokat segít ebben. And can I add one final piece to this? People on my energy pools now would say, wow, she's so present. És az emberek azt mondják, akik benn vannak ebben az energiahúzásban, hogy úristen, mennyire jelen van a Rachael. You know, when I started the energy pools 10 years ago, I wasn't able to sit down because I was in so much, oh, I can't handle this. 10 évvel ezelőtt kezdett ilyen energiahúzásokat csinálni, és akkor egyszerűen képtelen volt leülni se tudott, mert annyira idegbeteg volt, és reagált mindenre. That's a big difference then, Rachael. Because you're great now. And this zone of awareness, like we talk about the zone of awareness with the XMen tools, that our zones have been collapsed so much, like re-establishing the space and the expansion is just, it's a game changer. És az XMen kurzuson beszélünk arról, hogy mi az éberségi zónát, hogy ez egy ilyen gömbszerű szférikus éberségi zóna, amivel te rendelkezel, és ez egyszerűen annyira megváltoztatja a dolgokat, hogy ő benne is annyira megváltozott minden, hogy most már jelen tud lenni, akár ezekkel az energiahúzásokkal, ilyen nagy mértékben. Yeah. People like us, yes? People like us, we require space, expansion, choice, ease. Akik olyanok, mint mi vagyunk, azoknak a kiterjedésre, a választásra, a könnyedségre van, és térre van szükségünk. But it's not just XMen you facilitate, is it? No. No, I know. I mean, everything you facilitate was like, oh, she does that as well. Oh, that's interesting. Oh, I'm interested. Nagyon sok minden, olyan dolgokat facilitál Rachael, ami engem hív. I know you're an entity facilitator, tehát entitás facilitátor, relationships on different facilitator, tehát kapcsolatok másképp facilitátor, XMen, which is totally new to me, and I'm so interested, tehát XMen facilitátor, ami nekem valamilyen mértékben újdonság, és engem ez nagyon érdekel és hív. And what else? Joy of business. Ja, üzlet másképp. Yes, you have a mentorship. 6 months mentorship. Van egy 6 hónapos üzleti mentorprogramja is, igen, mert üzletfacilitátor. And of course 3-day body. És még a kis kedvence a 3 napos test. Szóval the best stuff, Rachael. You pulled out the best stuff. Legjobb cuccokat. See, the thing about XMen is when they really desire something energetically, they will find it and have it. Azt mondja, az XMenek egyik tulajdonsága, hogy amikor energetikailag valamire nagyon vágynak, akkor ezt meg fogják találni, és azt magukévá teszik. Tehát igen. So these were all calling you, these areas in access, they were all calling you. Úgyhogy ezek a területek mind hívták őt? They were, because
no one ever told me that, hey, Rachel, you're a being, hey, this is your body. And I was acting like my body was my mother's body. Yeah, I find I'm doing that now recently. Bottom back. Igen, senki nem mondta neki korábban, hogy hé, Rachel, itt vagy te a lény, és itt van a tested, és az anya testét működtette gyakorlatilag. Hát mostában én is észreveszem, hogy kezdek ebbe belemenni, de minden, ami ez, az pot-pok. And XMen perceive people's bodies so dynamically that they think that they're theirs. És az XMenek annyira dinamikusan éberek más emberek testére, hogy tökre azt tudják gondolni, hogy ez a saját testük. Yeah, and that screws us up. It really does, and I had to get to know my body. És tisztában kell lenni azzal, hogy mit kér a te tested, és hogy neked saját tested van. Yeah, so this two-part telecall, how far will we get in that? Hogy meddig fogunk eljutni a két alkalmas telekolba? It's with these XMen calls, people come in and they're like, yeah, non-linear. Igen, az helyzet, hogy nem lehet előre megmondani, mert bejönnek az XMenek ebbe az XMen hívásba, és akkor így tehát megyünk valamerre, és valahova el fogunk jutni, és nem lineárisan, de dinamikusan. It will be dynamic, non-linear, but dynamic. Definitely. Yeah, no straight lines for XMen, as you know. Az XMenek azok nem egyenesen közlekednek a egyenes vonal mentén. One thing does occur is the information that's delivered. People go like, how come I didn't have this information before? This is so true. It's so light. And there's this contribution that we be to each other on these calls that allow us to really recognize the lies that are holding anxiety, doubt, loss in place, and to recognize what is true for you with your reality. Az szokott történni, amikor bejönnek az XMenek ebbe a hívásba, hogy beszélünk ezekről az eszközökről, és akkor egyszer csak rájönnek, hogy úristen, hogy ezt nekem miért nem mondta soha senki el, és hogy minden, amit itt hallok, az annyira evidens, egyértelmű, könnyű és igaznak tűnik, és hogy teljesen megváltozik a valósága és a világa az embereknek. Yeah, that's good that it happens, és ez nagyon jó, hogy ez megtörténik. Yeah, and also not only for the people on the call, you know, I have 3 XMen kids myself. I was just about to say, let's talk about our experiences with our kids. Yeah. I got it out of your head, or you got it out of my head. Yeah, I would say I pulled it out of your head. És azt mondja, hogy igen, és nem csak az XMeneknek a valósága változik meg, hanem mondjuk a te valóságod a gyerekeiddel is, mert hogy neki is 3 gyereke van, és az ő valósága a saját gyerekeivel, meg a kapcsolata is teljesen megváltozott. És mondta neki, hogy pont erre gondoltam, hogy be kéne hozni azt, hogy miket tapasztalunk, és hogyan bánunk, vagy hogyan viszonyulunk a saját gyerekeinkhez, mert neki is van 3 gyereke, meg nekem is, az enyémek egy picit fiatalabb. How old are your kids? 31, 25 and 24. 31, 25 és 24 évesek. Yeah, mine are younger. They're like 15, 18 and 20. Az enyémek azok 15, 18 és 20 évesek, úgyhogy yeah. I can see the light at the end of the tunnel with my kids. Ott a fény az alagút végén a gyerekeimmel, igen, mert szépen nőnek fel. Yes, so how did your relationship with the kids change? I would say the most important thing, and I won't go into it in depth because it's a much bigger conversation. Ez egy külön téma, nem fog nagyon belemenni, de nagyjából it wasn't like one choice, it was 11 years of choices. Azt mondja, hogy ez nem egy dolog változtatta meg, vagy egy választás hozott változás, hanem 11 év sorozatos más választásai, ami megváltoztatta a kapcsolatukat. But my kids know that I will always be space for them. És tudják a gyerekei, hogy ő mindig ott lesz, és mindig tér lesz számukra. And in the knowing that I will always be space for them, at least they have one person in the world that's not projecting wrongness into their energetic field and body. És legalább ezzel tudják mindig azt, hogy legalább egy darab ember van a világon, aki nem vetít rájuk különböző nézőpontokat be az ő valóságukba, és ő szeretne ez lenni a gyerekei életében. I think that's the biggest thing you can do with your kids. Szerintem ez a legnagyobb dolog, amit megtehetünk a gyerekeinkkel. Let's finish with this. Fejezzük be.
Gary Douglas taught me to educate XMen to be aware that they're aware of people's mental chatter. A Gary arra tanította meg őt, hogy tanítsuk meg az X-meneket, hogy mennyire éberek más emberek valóságára. If your child is doing like stress or anxiety or, you know, what we call like behaviors that are not ease. Hogyha a gyerek ideges, vagy szorong, vagy amit ebben a valóságban úgy tudnánk titulálni, vagy címkézni, hogy olyan viselkedés mintákat vesz föl, ami nem könnyű neki és a környezetének. The moment that you project that it's wrong, all the XMen child can hear is, I'm wrong, I'm wrong, I'm wrong. Yeah, és abban a pillanatban, hogy te azt vetíted a gyerek felé, hogy ez rossz, ez rosszaság, akkor annyit hall a gyerek belőle, hogy rossz vagyok, rossz vagyok, rossz vagyok, rossz vagyok. Yeah, and he's going to make that a reality that is wrong. Well, what future is great? Yeah, what future and what reality? Nem tudunk ezzel, mert abban a pillanatban a gyerek ezt beváltja, ezt a kivetítést, és valóságát tesz, és beszilárdítja, hogy ez egy rosszaság. Instead of asking, what is this energy communicating? És ahelyett azt kellene kérdezni szülőként, hogy mi az, amit ez az energia kommunikál számunkra. Great question. Yeah. For all parents, for the holiday period, and every day of the life. Yeah. De exactly. Jó kérdés, tehát ezt jegyezzétek meg, hogyha szülők vagytok, vigyétek ezt magatokkal, nem csak most karácsonykor, hanem az életetek minden napjára, hogy mi ez az energia, amire itt éber vagyok. És mit teremtesz. Sorry for cutting across you. Yeah, no, it's fine. So we hope this conversation contributes to you, and if you would like to know more about the tools that has changed our lives and my kids' lives and everyone around me, that is willing to have that space, then come join us, come educate and develop the tools that truly brought what's light to my world, you know. És hogyha ez bármit adott nektek ez a kis beszélgetés, akkor gyertek és csatlakozzatok hozzánk ebbe a 2 alkalmas hívásba, ahol megtudhatjátok, hogy mi az, ami változott, mik azok az eszközök, amik hozzájárulások voltak a Rachael számára, és abban, hogy könnyebb legyen az élete és a kapcsolat a gyerekeivel és a világgal. Yeah, I'm excited about that call. And it's 9 o'clock. Do we start at 9 o'clock? We do. We do. Yeah. És este 9-kor kezdünk, úgyhogy akármennyire karácsony van, no matter that it's Christmas, I think by 9 o'clock everybody is finished with all the eating and the drinking and the gifting and the celebrating. Este 9-en minden beiglivel végzünk és pálinkával, amit meg kell inni és meg kell enni ilyenkor. You know, it works. It just works and we invite you. Igen, ez működik, ez a 9 óra, úgyhogy mindenkit meghívunk. Yeah, I'm dying to hear more about it in depth. Yes, and we will translate it to Hungarian and many other languages, but now we're talking to the Hungarians, obviously. Exactly. És magyarra lefordítjuk, tehát lesz tolmácsolva, és sok más nyelvre is lesz tolmácsolva. I'm actually amazed how many languages you have. So, I mean, your reach, you know, is everywhere. And how does it, that's the plan, that every being and body that is willing to have a lighter reality, that they receive these tools, because I genuinely was suffering a lot. Azt mondja, hogy beszél majd erről a hívásban, de hogy ő személyesen nagyon-nagyon sokat szenvedett, addig, amíg az eszközöket meg nem kapta, és hogy azért van ennyi nyelvre fordítva minden programja, mert nagyon szeretne, hogy minden lény és minden test hozzájusson ezekhez az eszközökhöz, hogy ne kelljen többet szenvedni in this life. Okay. Until then. Thank you. Thank you so much. Happy Christmas. És boldog karácsony, és thank you so much for being here for the Hungarians. Köszönöm, hogy itt voltál, Rachael, a magyarok számára, és találkozunk valamilyen hívásban majd. Thank you so much. Ciao. Bye. Have a great time over the holidays. Bye. Bye.